Az erdőgazdálkodás lényege, hogy az erdőket megújítsa, vagyis a régi erdőt felcserélje új erdőre. Ebben a folyamatban egy jelentős szerepet, jelentős szegmens ennek a folyamatnak a kitermelődött fa nyersanyag kiszállítása az erdőből. Ezt az emberiség különböző módokon végezte, saját fizikai erejét felhasználva, lovakat, ökröket használt, valamint traktorokat. A 20. század második felében elkezdték gyártani az úgynevezett erdészeti kihordót forwardert. Vajdaság erdeiben 1981 óta van még ma is működő UFOR forwarder, amelyet a volt Jugoszlávia területén gyártottak, de ugye felvettük a lépést a modern fejlődéssel, ezért az utóbbi évtizedekben a világon a legmodernebb erdészeti kihordókat vásároltuk, így a mai napon a 25. és a 25. John Deere márkájú forwarder érkezett a Vajdaság erdei közvállalathoz. Ez jelentősen emberközpontúbbá teszi a munkafolyamatokat, valamint segít szanálni a tavalyi évben a legnagyobb szélvihar által történt károknak a kármentését. Ez a mai világban, ugye ebben a geopolitikai és gazdaságilag kiélezett és veszélyes helyzetben ezek a gépek megnövelik annak a lehetőségét, hogy továbbra is stabilabban tudjunk működni, mert ilyen körülmények között az is kihívás, hogy egyáltalán talpon tudjanak maradni a gazdasági tényezők.